Felmondtam a munkámban, hogy youtuber legyek. Először leírtam mindent, hogy magyarázzam itt el, de gondoltam, hogy nem is próbálkozom, a közben csak elmondom, elkezdek videózni és elmondok mindent. Úgyhogy igen, felmondtam, mert úgy döntöttem, hogy youtuber akarok lenni. Őszintén ez egy kicsit fura dolog mondani, mert most per pillanat 195 feliratkozóm van. Na de a munkahelyemen van egy felmondási időszakom, úgyhogy gondoltam, ez a legjobb idő, hogy mindent belerakjak, és lássuk, mit tudunk elérni. Úgyhogy a következő 30 napig fogok minden nap videót felrakni ide, megmutatok mindent, ami sikerül, ami nem sikerül, hogy telnek a napjaim, mit próbálok elérni, és a 30 napban, mikor letel, akkor fogok pedig egy teljes YouTube videót készíteni, hogy is sikerült ez az egész. Úgyhogy, ha érdekel, és szeretnéd látni, hogy elérem a célom, vagy nem, akkor kövessetek be, és tartsatok velem. A YouTube linket pedig megtaláljátok a bio-ban.